Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden sümegi nézőnket. Akkor nézzük, hogy mi történt a közelmúltban, illetve mi fog történni a következő napokban. Hát eseménydús hetek vannak mögöttünk, de erről már úgy elég sokat beszéltünk, hiszen a sportnap, a régiós sportnap is lement. Én azt hiszem, hogy nagyon nagy sikerű rendezvény volt, ezt elmondhatjuk, és egyébként is Sümegen tombol a nyár, mint ahogy mindenhol az országban, és azt is elmondtam már egyszer, de újra elmondom, bár a meteorológiai jelentések szerint ez a mai nap, ugye ma kedd van és 30-a, az utolsó, az igazán nagy hőség utolsó napja, de mi eddig is védekeztünk, hál' Isten Sümegen nincs semmi baj az ivóvízzel, és mi még az utcákat is locsoltuk, de egyébként ma utoljára fogjuk fellocsolni a főutcát, mert holnaptól, hogyha igaz, akkor csökkenni fog a hőség. És egyébként pedig nagyon sok mindenre készülünk. Ma például jönnek az EON munkatársai, és elvégzik az utolsó simításokat a Trafiboxon, a Rendeki utcában, és nem sokára a József Attila utcában is állni fog a Trafibox, és működni is. Már most egyébként, már most észrevehető, hogy javult a közlekedési morál, tehát ez alatt nyilván azt értem, hogy az emberek meglátván a Trafiboxot lassítanak, ahogy beérnek a Csaprendeki körforgalom felől a városba, nagyon helyes, és ezután pedig még inkább lassítsanak, mert most már tényleg éles lesz a dolog. Aztán készülünk természetesen a Jakab napokra is. A Jakab napok, ami július 25-26-án kerül megrendezésre, a szokásos kétnapos fesztivál, nem mindenkit várunk szeretettel, Takács Tamás, Korál emlékzenekar. Én azt hiszem, hogy jó buli lesz, és én nagyon remélem, hogy mindenki eljön. Azt is remélem, hogy nem lesz ilyen hőség, hanem egy kellemes, kibírható jó idő lesz. Aztán, hogy beszéljünk olyan dolgokról is, amik sajnos városunkban, azt kell, hogy mondjam, hogy már megszokottak, de azt hiszem, hogy az igaz emberek ezt soha nem tudják megszokni. Tihanyiné Imre Lívia nyugdíjba ment, vagy megy egy-két héten belül, és tartott egy kis búcsú bulit, idézőjelben bulit, tehát ez az egész egy fél órás összejövetel volt, és elmondanám, hogy Tihanyiné Imre Lívia, ő maga sütötte a sütiket, és ő maga hozott 5 üveg pezsgőt, gyerekpezsgőt, alkoholmentes pezsgőt természetesen, és összehívta a volt kollégáit. Nos, ez az igazság, nem az, ami ugye a egyes emberek által a sümegi orgánumnak, sajtóorgánumnak tartott újsághasábjain megjelent. Egyszerűen elképesztő és vérlázító az a hazugság, amivel ők élnek. Tehát még egyszer hangsúlyozom, saját sütemények és saját 5 üveg pezsgő. És az, amit aztán ezzel a kis kártyával műveltek, hát akkor megmutatom az eredetit. Jó? Tehát ezt az előbb hozta át az egyik irodából az egyik volt kolléga. Nos, ez az eredeti.
Tehát ez a gonoszság, ez a rossz indulat, hogy kijavítják, nyilván Photoshoppal meg lehet tenni sok mindent, ugye a 2 tét 1 tére. Ez számomra eddig szinte elképzelhetetlen volt. Igaz, hogy volt itt már olyan, ugye az a bizonyos vállalkozói fórum, amikor Lazac, meg Garnéla, meg nem tudom én mik voltak az asztalon, amit egyébként egy olasz honlapról vettek le, pedig a valóságban ugye a Pap Imre által gyártott szalámik voltak csak. Tehát csináltak ők már ilyet, de ez még azon is túltett. Szóval mindenkinek szeretném az eszébe idézni, hogy így viszonyuljon az ott megjelenő hírekhez. Erről ennyit, ha lesz folytatás, hát az majd a bíróságon lesz. Én minden esetre most köszönöm a türelmüket, és kérem önöket, vigyázzanak továbbra is magukra, és ha előbb nem is, de találkozunk majd, Jakab napon mindenképpen személyesen, és addig is nézzék ezeket a podcasteket. Viszontlátásra!